Sziasztok! Megnézzük, hogy mire vágyik a szeretett kedves. Mi van most vele? Ezzel a kérdéssel kezdjük. Hozzá is fogunk, és mindjárt nézzük is, hogy mi a helyzet most vele, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mi van most a szeretett személlyel. Mi van most vele? Úgy látom, hogy jelenleg nagyon töri a fejét olyan dolgon, hogy az ő eddigi szokásrendjét, az életének a ritmusát, az életének a beosztását, azt szeretné megváltoztatni, de nagyon. A jelenlegi életmódját, mondjuk így, azon gondolkodik, hogy hogyan tudná a jelenlegi életmódját a vágyainak megfelelően, a reményeinek megfelelően átalakítani. Akkor nézzük, hogy mit jelent itt ez a fájdalom, mert hogy láthatóan nem érzi jól magát. Mit jelent itt a fájdalom? Szerintem attól sem úgy érzékelem, hogy meg kell ezt tennie, tehát maga a változtatás is fájdalommal jár, de az a helyzet, amit meg kellene, vagy meg szeretne változtatni, az is nagyon, nagyon sok nehézséggel jár. Úgy érzi, minthogyha a jelenlegi élethelyzetében, szituációban, életkörülményében olyan semminek nincs értelme. Olyan létezek ott, vagyok ott, de tényleg csak létezem, és nincs benne se öröm, se igazság, ezért lenne, vagy ezért van benne ez a változtatásnak a gondolata. Na nézzük még itt a halált. Elképzelhető, hogy a félelmei, amelyek miatt ezt a nagyon sok gondolkodást csinálja, hogy olyan félelmei vannak, hogy fél, hogy tulajdonképpen ha lép, akkor egyedül marad, de ha nem lép, akkor is egyedül marad az ígéretével, a problémájával, tehát az érzéseitől is félhet tulajdonképpen, mert az is lehet végül is, hogy nagyon erősek az érzései, de mi van akkor, ha ezek az érzések csalókák és becsapják őt, de attól is félhet, hogy az érzései igazak, és akkor valaki más csapja be őt. Itt bármelyik lehetséges kettő közül, de az látszik, hogy ő ezen rengeteget töri a fejét, hogy most mi a helyzet, mi van most. No, hát megnézzük akkor, hogy veled kapcsolatosak-e ezek a gondolatok. Tehát most az a kérdés, hogy az a szeretett kedves hogyan gondolkodik a nézővel kapcsolatban, mit gondol, ha a nézőre gondol, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban. Milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban. Hát egy találkozás, ami hatalmas érték a számára, olyan, minthogyha az égiek ajándéka lenne ez a találkozás. Lehet, hogy erre gondol, hogy volt, vagy lesz, vagy szeretne, kinél melyik lesz az igaz. De az is látható, hogy tulajdonképpen marad a távolság
köztetek, tehát nem, ez a találkozás nem egy ilyen összeköltözős találkozásnak indul. Nézzük még az utazást itt. Meglehetősen váratlan találkozásról lehet itt szó, amikor is az érzései vezetik, és hát megmerem kockáztatni, hogy amit az előbb ott láttunk, hogy ő most gondolkodik és töri a fejét, hogy hogyan tovább, és hogy mekkora nagy lépés kellene tenni a vágyainak, a reményeinek a teljesülésére, az valamiképpen hozzád kapcsolódik. Na nézzük még itt a látogatást. Hogy mi ez a látogatás? Hát úgy tűnik, hogy szerencsésen alakult. Tehát amit a legmélyebb vágyai alapján várja, vagy várta, annak megfelelően alakult, és bár hirtelen jött, vagy hirtelen jön az ötlet és a lehetőség is, mégis azt gondolja, hogy ez egy nagyon jó dolog. Én inkább múlt időt érzékelnék itt. Most ez az időszak a hét végén fordul vissza a retrográdból, a héten pontosabban 2 bolygó is, és mind a kettőnek ilyen ismételtető szerepe van, tehát hogy azok a dolgok, amelyek már megértek arra, hogy pont kerüljön a végére, vagy valamiféle megoldás szülessen, azt most így az égi energiák azok, hát akiket érint, azokat kényszeríteni fogják, úgymond kényszeríteni, tehát hogy úgy sürgető érzést fognak érezni, hirtelen döntéseket hozhatnak, mint ahogy itt is látszik, és ez mutatkozik meg itt a napon. Elképzelhető, hogy ennek hatására már a hétvégén is lehetett akiknél egy ilyen váratlan találkozás, váratlan összejövetel lehetett, és ennek az eredményét mutatják itt a lapok, ami nagyon pozitív az ő gondolatvilága szerint. De nézzük az érzéseket, bár itt már kétszer is jött ki rá utalás, de nézzük, hogy mit érez ez a szeretett személy a néző iránt. Milyen érzései vannak? Milyen érzései vannak iránta? Mit érez iránta? Hát ez alapján nem azt mondanám, hogy itt ez egy hős szerelmesnek alapjai, ugyanakkor mégis lehet úgy is mondani, vagy úgy is értelmezni, hogy bizony, amikor nem vagytok együtt, akkor ilyen kivert kutyaként érzi magát, tehát ilyen üresnek éli meg az életet, és a lehetőségek, amiket az élet ad, az viszont nagyon is nehezen jönnek össze, vagy nehezen valósulnak meg. Na nézzük itt a bosszúságot, hogy miért van itt ez a bosszúság. Hát lehet, hogy itt nagyobb remények, vagy nagyobb tűz és szenvedély alakult ki benne, mint ahogy azt ő eredetileg tervezte volna, és azért időnként ezzel nehezen néz szembe. Szerintem a férfiaknál különösen, de nőknél is előfordul, hogy nehezen élik meg, hogyha ilyen nagyon beleszeretnek valakibe, mert ez valahogy kiszolgáltatottá teszi őket, és amikor ilyet megélnek,
akkor az első reflexből ők hát így tartózkodóvá válnak, vagy ilyen problémának élik meg. Ez különösen azoknál érvényes, akik nehezen köteleződnek el, mert nekik az a karmikus feladatuk, hogy ezt a bennük lévő blokkot és gátat azt lebontsák, és megváltoztassák. Na nézzük itt az ellenséget, hogy arról mit tudhatunk meg. Lehetséges, hogy itt úgy gondolja, hogy az anyagi problémák azok mindig közbeszólnak, anyagi nehézségek mindig közbe avatkoznak, és félre kell tenni ezeket a lelki dolgokat, mert mondjuk például dolgozni kell menni, vagy éppen nem úgy fizetnek, vagy nem jönnek úgy össze a megbízások, ahogyan azt tervezte korábban, úgyhogy itt nagyon is érezheti azt, hogy ez az anyagi, a pénz, az akadály lehet a váratlan lehetőségeknek a kiaknázásában, de mint ahogy az előbb már láttuk, azért nagyon mély érzések vannak itt, és amit itt is mondtam, hogy ez talán el is rémiszti időnként. Olyan nagyon mélyek ezek ahogyan ürességet éli meg a hiányod kapcsán. Na lássuk akkor, hogy hogyan alakul a következő néhány nap, egy hét, mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat. Hát, én azt gondolom, én nem tudom, most ez alapján nem biztatnák senkit sem, mert olyan, mint hogyha itt megpróbálná ezt így elköteleződés felé vinni ezeket a kapcsolatot, vagy az ő érzéseit, ugyanakkor az is látszik, hogy nagyon nehezére esik a reményeinek vagy a vágyainak megfelelően cselekedni, mert borzasztó nagy változásra lenne itt szükség, olyan, mint hogyha föl kellene adni egy csomó dolgot. A Jupiternek van egy ilyen szokása, vagy amikor ő forgolódik jobbra vagy előre-hátra, akkor, és főleg most kezdte meg nem olyan régen a hátráló mozgását, akkor szokták azt mondani, hogy el kell dönteni, hogy most mit akarunk, közben kiment a fejemből, bocsánat, tehát hogy még elmagyaráztam, hogy mi történik, de itt azt lehet látni, hogy ő neki nagyot kellene. Ja igen, a hitről. A Jupiternek ugye a Jupiter a hit bolygója tulajdonképpen, és úgy kell ugrani, hogy csak a hitünk van meg, hogy elkapnak bennünket. És ez túl nagy ugrás lenne az ő részéről. Azt mutatja itt nekem, hogy hogy egyelőre nincs meg benne ez a vak hit, ami ehhez kellene, hogy ugorjon, hogy nem tudja szerintem, de megnézzük az utazást. Hát lehet, hogy itt azért néhányatoknak lesz újra lehetőség rendezni a dolgokat, illetve lehet, hogy ő neki jönnek olyan váratlan események, amelyek az eddigi kesernyés szokásait, vagy azokat a dolgait, amit úgy él meg, azt még rosszabbnak éli meg.
talán az anyagiak miatt is, úgyhogy itt az is benne lehet abban a következő pár napban, hogy néhánynak ilyen közbeszólása is lesz az életnek. Nézzük még a tolvajt. Nézzük a tolvajt. Húha! Hát mondom én, hogy igyekezne ő kiverni a fejéből téged, de ez mondjuk így finoman szólva sem lesz egyszerű, mert ott van mint egy zsongás, ott van a fejében állandóan, úgy érzékelem most, hogy ott van a fejében, ott vagy a fejében a szenvedély, a vágy, annak az egésznek, tehát, hogy így nem tud. Itt lesznek nehézségek, próbálja ő ezt halogatni, nem áll még készen erre az ugrásra, amihez ez az őrült nagy hit kellene, mert itt a halállapja az egy nagyon nagy bizonytalansági tényező, amit muszáj lenne megugrani. Na nézzük, most annyira, igen, két bizonytalanság, ó Istenem, nagyon nagy benne a félelem, hogy mi van, ha mondjuk így, ha két cég közül a pad alá esik, vagy pedig mi van, hogyha kiderül, hogy ez az egész hamisság, hogy az egész kamu, ez a két cég közül a pad alá, hogy ő neki vannak reményei, és mi van, ha ez nem igaz, hogyha valaki hazudik, vagy ő kiderül, hogy ő hazudott magának, vagy tehát azért mondom, hogy így elkezd így parázni, itt azt érzékelem, de ha nektek javasolhatok, akkor türelem, mert ezek nagyon komoly érzések, gondolatok, nagyon komoly szándékok, és mindenkinek, akinek ilyet támogatnak jelenleg az energiák, azoknak ez egy nagyon fontos időszak az életében, és aki rávár, és itt csak azok vegyék magukra, akik pontosan tudják, hogy ez történik a másikban. Tehát nem csak a vágyainkat kell, hanem amikor ő már ezt közölte is, hogy ő ilyen problémákkal van, mert ha nem közölte, akkor nem róla beszélek, hanem azokkal, akik vannak már olyan viszonyban, hogy ilyen ezt a fajta intimitást, amikor kommunikációban is megosztjuk egymással a gondolatainkat, azt is megélik, mert ha nincsen, akkor erősen kételkedem benne, hogy rájuk érvényese. És javaslom, hogy ti is kételkedjetek ebben, hogy akkor ez pont nektek szól-e az egész, mert lehet, hogy néhány dolog igen, de hogy ez a része, hogy ő itt nagyon komolyan fontolgatja a nagy változtatást, akkor ez nem biztos, hogy rátok érvényes. Minden esetre köszönöm, hogy itt voltatok. Még a héten van lehetőség az 50%-os kedvezménnyel igénybe venni minden szolgáltatást. Tudjátok, november vége az a Black Friday időszak, úgyhogy ennek a keretében szeretném megköszönni azt, hogy ennyien néztek, és hogy ennyien feliratkoztatok már, és egyénire is tudtok jelentkezni, sőt csináltam olyat, mert ugye vannak visszatérő ügyfeleim, vagy akiknek én tudok így támogatást nyújtani, és olyat csináltam, hogy ilyen több alkalmas, tehát nem csak most a pillanatnyilag, hanem akár későbbi időpontban is tudjátok kedvezményességi igénybe venni, úgyhogy nézzétek meg azt is, mert van 3 és 5 alkalmas is, és azt most mind meg tudjátok féláron venni, ami azt jelenti, hogy például az 5 alkalmast az 5 hónap alatt, de hát mondjuk, hogyha 5 hónap és 2 nap múlva akarod igénybe venni az utolsót, akkor is sem fogunk összeveszni. Szóval az a lényeg, hogyha így akarsz élni ezzel a lehetőséggel, akkor erre is van mód. Köszönöm, hogyha a kommentet is írtok, lájkot, vagy bármilyen más ilyen emojis interakciót is hálásan fogadok.
a csatornának a működéséhez ez nagyban hozzájárul, ahogy a feliratkozás is, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!